Hello! Mutatom a reggeli szokásaimat. Legelőször leszoktam egy ilyen kis kanállal kaparni a váladékot a nyelvemről, nem valami gusztusos, de nagyon egészséges szokás. Utána jön a fogmosás, akkor utána iszom egy nagy pohár vizet, vagy bioalmaecettel, vagy citrommal. Én nekem most elfogyott a citromom, de a bioalmaecet is nagyon megfelel, és akkor utána jönnek az eszenciális olajok. Teszem nyelv alá, borsmentát is, és akkor ez nagyon jó beindítja a méregtelenítést, az emésztést, serkenti, szóval így 40-50 fölött, én már 50 éves elmúltam, ilyenkor kell segítsük az emésztőrendszert, mert lelassul, úgyhogy bármennyire is odafigyelünk az egészséges táplálkozásra, de azt tudomásul kell venni, hogy bizonyos kor után lassulnak a funkciók, úgyhogy én így szoktam segíteni, szóval ezt a citromos, almaecetes vizet én naponta többször, és az eszenciális olajokat én azokat egész nap használom, mert nagyon jól tisztítják, takarítják a szervezetemet.